Beszéljünk a nők jogai az iszlámban témáról. Az Oxfordi szótár szerint a nők jogai megegyeznek a férfiakéval megegyező jogi, gazdasági és társadalmi jogokkal. Mielőtt megvizsgálnánk a nők jogait az iszlámban, félre kell tennünk a modern kategorikus kijelentéseket arról, hogy a nők hogyan éljenek egy életet. Ellenőriznie kell értelmét, mielőtt elhinné azt, amit mások mondanak. Mert sokszor elménk tévedhet el. Mivel volt egy idő, amikor az akkori nagy tudósok azt gondolták, hogy a hold fénye a saját fénye. De most már tudjuk, hogy a hold fénye a nap visszavert fénye. Hasonlóképpen, ha arra a következtetésre jut, hogy a média többnyire a nők jogát ábrázolja az iszlámban. Lehetséges, hogy úgy érezheti, hogy a nők jogait az iszlámban alávetik. Ma a világ népességének 20-25%-a muszlim. Néhány muszlim társadalom közel áll az iszlám tanításához. Míg egyes muszlim társadalmak messze vannak az iszlám tanításától. Tehát, ha valaki meg akarja ítélni a nők jogait az iszlámban, nem szabad azt megítélniük, hogy megnézik, mit csinálnak a muzulmánok, vagy mit tesz a muszlim társadalom. Az iszlám hiteles forrásai alapján kell megítélniük. Az iszlám hiteles forrásai a Korán és a hiteles hadísz. A Korán Isten utolsó és utolsó kinyilatkoztatása. A hiteles hadísz az iszlám utolsó hírnökének, Mohamed prófétának a tanítása. Most a fent említett hiteles források alapján megvizsgáljuk a nők jogait az iszlámban. Nagyjából 6 kategóriába soroltam a nők jogait az iszlámban. Első A. Nők szellemi jogai az iszlámban. Második A. Nők gazdasági jogai az iszlámban. Harmadik A. Nők szociális jogai az iszlámban. Negyedik A. Nők oktatási jogai az iszlámban. Ötödik A. Nők törvényes jogai az iszlámban, és hatodik A. Nők politikai jogai az iszlámban. Számos vers található a Koránban és az autentikus hadíszokban, hogy részletesen elmagyarázza ezeket a kategóriákat. De a megértés megkönnyítése érdekében megpróbálok minden kategóriát csak egy vagy több verssel magyarázni. Először megvizsgáljuk az iszlám nők lelki jogait. A paradicsom csak férfiaknak szól, a nem muszlimok körében gyakori tévhit az iszlámról. Ez a tévhit könnyen tisztázható a Korán verseivel. Súra Niza 4. fejezetének 124. száma azt mondja. Ha egy férfinak vagy nőnek van hite és jó tetteket tesz, biztosan bejutnak a mennybe, és semmi igazságtalanságot nem szabad velük szemben elkövetni. A fenti vers elolvasásával megtudjuk, hogy a férfiak és a nők lelki kötelességei az iszlámban megegyeznek. Tehát nőként joga, hogy belépjen a paradicsomba hinni és jó cselekedeteket tenni. Vizsgáljuk meg most az iszlám nők gazdasági jogait. Az iszlámban egy nő anyagilag biztonságos. Házassága előtt az atya és testvére felelőssége, hogy vigyázzon rá.
Házassága után a férje és a fia felelőssége, hogy vigyázzon rá. A Szúra Niza 4. fejezetének 34. versében megemlítik. A férfiak gondozzák a nőket, és felelősségük, hogy anyagilag támogassák őket. Továbbá Szúra Niza 4. fejezet 4. vers. Mondja, adj ajándékot azoknak a nőknek, akiket feleségül fogsz venni. A házasság alatt a mennyasszony ajándékot kap pénz vagy birtok formájában a vőlegénytől. Ennek a vőlegénynek adott ajándéknak a nevét mártnak hívják. Továbbá az iszlámban egy nő örökölhet. Részleteit a Szúra Niza 4. fejezetének 11. és 12. verse említi. És a nőknek nem kell az örökölt vagyonból vagy a keresett pénzből a családra költenie. Mert a férfiak felelőssége, hogy anyagilag gondoskodjanak róluk. Ezért az iszlámban a nők pénzügyileg biztonságban vannak. Vannak bizonyos szabályok, amelyeket a nőknek be kell tartaniuk, ha munkával akarnak pénzt keresni. De ez egy másik téma. Tehát nőként joga, hogy a férfi pénzügyi segítséget kapjon. Most vizsgáljuk meg az iszlám nők társadalmi jogait. Tovább osztottam a nők társadalmi jogait az iszlámban 4 alkategóriára. Első a lánya jogai az iszlámban. Második a feleség jogai az iszlámban. Harmadik az anya jogai az iszlámban, és negyedik a nővér jogai az iszlámban. Először megvizsgáljuk a lánya jogait az iszlámban. Szúra Nál 16. fejezetének 58. és 59. verse azt mondja. Akik azt gondolják, hogy a női gyermek születése szégyen, vagy akik meg akarják ölni, megítélésük gonosz. Van egy hiteles hadísz a Szunan ibn Maja hadíszban, amelynek száma 3670. Mohamed próféta azt mondta, aki 2 lányt szeretettel és szeretettel nevel, a paradicsomba lép. Tehát a lánya joga, hogy szülei jó gonddal és szeretettel neveljék. Most megvizsgáljuk a feleség jogait az iszlámban. Súra Niza 4. fejezetének 21. verse azt mondja. A házasság egy szent szerződés a férj és a feleség között. És Szúra Niza 4. fejezetének 19. verse szerint. A házasságkötéshez a mennyasszony engedélye kötelező. Továbbá Súra Niza 4. fejezetének 19. verse azt mondja. Kedvesen bánja feleségeddel, még akkor is, ha nem szereted. Tehát feleségként joga, hogy férje egyenrangú élettársaként kezelje. Most vizsgáljuk meg az anya jogait az iszlámban. Szúra Izrael 17. fejezetének 23. verse azt mondja. Ne is mondd, a szüleidnek. Továbbá, a Szúra Anaöm 6. fejezetében a 151. szám azt mondja. Légy kedves a szüleiddel. Van egy hiteles hadísz a Dzsihád könyve, 3106. számú hadísz.
Mohamed próféta ott mondta, a paradicsom anyád lába alatt fekszik. Tehát, mivel az anya joga, hogy gyermekei nagyobb szeretettel és együttérzéssel bánjanak vele. Vizsgáljuk meg egy nővér jogait az iszlámban. Sura Tavba 9. fejezetének 71. verse azt mondja. A hívő férfiak és nők támogatják egymást. Bátorítaniuk kell egymást a jó cselekedetekre, a zakat fizetésére, a böjtölésre és Allah és küldötte engedelmeskedésére. És ösztönözniük kellene egymást a gonosz megtiltására is. Ez azt jelenti, hogy még akkor is, ha a hívő férfiak és nők nem állnak kapcsolatban egymással, szociálisan támogatniuk kell egymást, mint egy testvért. Tehát testvérként joga van, hogy testvére szociális támogatást nyújtson neki. Most beszéljük meg a nők oktatási jogait az iszlámban. Az első útmutatás, amelyet Allah tárt fel az egész emberiség számára a Koránban, nem salaáról, jótékonyságról vagy böjtről szólt. De ikráról volt szó. Az ikra azt jelenti, hogy olvasni, hirdetni, megismételni. A Korán ezt mondja a szúra Ikra 96. fejezetének első versében. Tehát az első útmutatás, amelyet Allah adott a Koránban, olvasni kellett. Férfinak és nőnek egyaránt szólt. Továbbá az Ibn al-Hadith 224-es számú hiteles hadísz mondja. Minden muszlim férfinak vagy nőnek kötelező az oktatás megszerzése. És ha elolvassuk a Szahih Bukerit, megtudjuk, hogy Mohamed próféta különleges időt szentelt csak a nők oktatására. Szahabáékat is elküldte, hogy különösen oktassa a nőket. Emiatt még a tudatlanság napjaiban is több példa van arra, hogy nagyszerű nők voltak tudósok. A legjobb példa Aisha bint Abi Bakr, aki több mint 88 különböző tudóst tanított, és több mint 2210 hadíszt meséltek el a tekintélyéről. Egy másik példa Salma, akit a legintelligensebb és legtanultabb nőnek tartottak. Egy másik példa Fatima bint Ké, akit nagyon hozzáértő nőnek tartottak. Egy másik példa Safia, akit a legintelligensebb nőnek tartottak. Egy másik példa Szulaim, akit tekintélynek és intelligens nőnek tartottak. Egy másik példa a Sziéda Nafiza, aki sok tudóst tanított, köztük Imam Safit. Egy másik példa Aisha bin Szád ibn Abi Waqas, aki számos tudósnak tanított, köztük Imam Maliknak. Abban az időben az embereket ritkán oktatták. De mégis az iszlámban számos példát láthattunk olyan nőkről, akik nagy tudósok voltak. Tehát nőként joga, hogy szülei, testvérei vagy gondviselője oktatást nyújtson neki. Most beszéljük meg a nők törvényes jogait az iszlámban. Az iszlámban a férfiak és a nők jogilag egyenlőek. A Kisas néven ismert egyenlőség törvénye szerint, amelyet Sura Bakara második fejezetében említenek a 178. és a 179. versben, azt mondja. A büntetés mindkettőjüknek ugyanazon bűncselekmény miatt azonos.
Például, ha egy férfi megöl egy nőt, akkor azt a férfit halálra ítélik, és ha egy nő megöli a férfit, akkor azt a nőt halálra ítélik. Továbbá Szúra Maida 5. fejezetének 38. napja. Ha a tolvaj bűnösnek bizonyul, legyen az férfi vagy nő, akkor le kell vágni a kezüket. Továbbá Sura Noor 24. fejezetének 2. verse mondja. Ha a parázna bűnösnek bizonyul, legyen az férfi vagy nő, büntetésként 100 ostort kell kapnia. Továbbá Szúra Bakara 2. fejezetének 282. verse jelzi. A nőknek joguk van tanúnak lenni. Továbbá Sura Noor 24. fejezetének 4. verse azt mondja. Ha valaki vádat emel egy nő tisztasága és szerénysége ellen, és nem hoz 4 tanút, büntetésként 80 ostort adjon nekik. Az iszlám így védi törvényesen a nő méltóságát. Tehát nőként joga, hogy a törvény méltóság teljesen és egyenlő bánásmódban részesüljön. Most beszéljük meg a nők politikai jogait az iszlámban. Az iszlámban élő nők politikai tekintélyének magyarázatához elmesélek egy eseményt, amely az iszlám második kalifátusának számító Umar rendszere alatt történt. Ezt említi a Muzanaf Abdar-Razzaqú 10420. A Masídban található már-ról folytatott vita során. Umar arra kérte a nőket, hogy ne követeljék a férfiaktól nagyon nagy mennyiségben a már-ot házasságra. Abban az időben egy hölgy a Masíd utolsó sorából ezt kifogásolta. És utalt Sura Nisa 4. fejezet 20. versére. És megkérdezte, amikor Allah nem szabott felső határt a márnak, miért kérné őket Umar, hogy tegyenek felső határt. Ennek hallatán Umar, az iszlám második kalifátusa egyetértett azzal, amit rossznak mondott, és azonnal visszavonta nyilatkozatát. A fenti példából láthatjuk, hogy a masdzsid utolsó sorából egy hétköznapi nő kifogásolta az alkotmány megsértését, és ezt azonnal tudomásul vették. Tehát nőként joga, hogy ismertesse véleményét az uralkodóval. Eddig az iszlám nők jogaival kapcsolatos összes kategóriát hiteles forrásokból láttuk. A fenti vita rövid magyarázat volt az iszlám nők jogaival kapcsolatban. Most rájöttél volna, hogy az iszlámban a nőknek sok kiváltsága van. Mivel a férfiak és a nők fiziológiailag, pszichológiailag, biológiailag és fizikailag eltérőek. Ezen különbségek alapján Allah kötelességeket tűzött ki rájuk. Egyes feladatok azonosak, egyes feladatok nem azonosak. Bizonyos feladatokban a férfiaknak, másokban a nőknek van nagyobb előnyük. Ezért Allah ugyanazokat és más kötelességeket ad a férfiaknak és nőknek, hasonlóságuktól és különbségektől függően. Hogy harmóniában és békében élhessenek együtt. Ez az oka annak, ha a Korán és az autentikus hadísz alapján elemzi a nők jogait az iszlámban.
Logikusan egyet fog érteni abban, hogy az iszlámban védett nők és nem vannak alávetve. Allah békéje és irgalma legyen mindazokkal szemben, akiket fentebb említettem. Minden dicséret Elehért szól, aki minden világ ura.